Na sziasztok! Én Máté vagyok, és most ez egy legendáris videó lesz, ahol megmutatom a telkemet. Igen, itt a telkem. Tudom, egy picit béna, vizen áll, de hát ezt fogadjátok el. Igen, az elsőnek hülyeségnek indult, aztán fejleszgettem, és ez egy tank, ami átlövi azzal a piros golyóval. Itt a haverom, KB Chris MC-vel csináltuk a telkünket. És várjátok, behúzom magam, és itt van a sütő, meg a chest, és itt van a tévém, itt van az én fejem, a saját készítésű skinemmel, jól néz ki, nem? Hát itt van KB-nek a feje. Itt a vagy a hűtő, látjátok, jó szép. És itt a skin verseny, híres 3 emberes, híres, ám 3, és kilépek gyorsan. Oké. És nem tudom, hogy melyik szerverre megyek. Melyikre menjek? Na, ja, bocs, tisztem a tévét. Akkor ide fölmegyek, és még ide építek szerintem valamit, vagy nem tudom. Építek ide egy órás plazma tévét. Akkor gyorsan megépítem ezt. Ilyen tök óriás plazma tévé. Mi? What? Mindegy. Vagy itt elcsitná? Tévét akarok. Jaj, megy idáig. Hogy is csináljam? Ilyen plazma TV. Így. Pont van egy árnyék, szóval mondjuk össze kell is kötni. És nem sokára lesz egy GoPro-m, és azzal fogok majd videózni. Lehet, hogy lesz majd egy izém. Jó, kezdem a mondatot, Majd lesz Pixel Warfare-es videó is, ez meg hogy tűnt el. És az majd úgy lesz. Lesz BMX-es videóm is. Nem maradtok videó nélkül. Hát igen. És én is elkezdem, hogy gyorsabb legyen. Jaj, gyerünk. Azt láttátok? Vagy bocs, hogy későn mondtam. Azt láttátok, hogy főtettem, és se tűnik. Oké.
Így, na. És várjunk csak. Milyen mi legyen rajta? Várjál, tudom mi. Így. TV1. TV1 lesz tényleg, nem TV2, hanem TV1. Mennyi? Milyen legyen? Nem tudom. Bocs, én meg vagyok fázva, vagy nem. Szerintem igen. Meg vagyok fázva, most jöttem haza. Én az apukám miatt aggódom. Anélkül jöttem el, hogy elköszöntem volna. Fúj! Veszekedtünk egy nagyot, mielőtt leléptem. B. TV. És... Egy. TV1. És így. És lesz egy ilyen ember, mi elég rosszul néz ki, és éppen lép. Hát, vittem mondjuk. Oké, ez jó. Hát ez ennyi volt. Sziasztok!